Na, hali mindenkinek! Sziasztok! Kicsit késve jelentkezem be, de hosszú volt az éjszaka, meg a hajnal. Itt vagyok a parkba, ahol mindig sétáltunk. Csak gondoltam, közlöm veletek is a hírt, aki fent van a Facebookomon, azt tudja már. Nektek is szeretném elmondani, mert ugye nagyon sok jó kívánság érkezett itt az elmúlt pár hétben, pár hónapban, amíg ápoltam szegénykét. Úgyhogy hát elment. Elment. Ugye hát jobb ez úgy neki. Sziasztok, köszi gangster, köszi mindenkinek. Hát jobb ez így neki, de ugye hát ez minket nem vigasztal ilyenkor. Egész nap sírtam, gyerekek, nem tudom. Én ezt sose gondoltam volna, hogy ez ennyire kemény lesz. Ja, de hát nem szégyen sírni, gyerekek, ki kell adni az embernek magából, mert nem szabad beszorítani az ilyen érzelmeket, gondolom. Szóval, ugye a legutóbbi jelentkezésem az a infúziónál volt, amikor infúzióztam. Ugye hát... Ugye próbáltam, nem tudom mennyire szélzajos, mert eléggé feltámadt a szél itt. De úgy gondoltam, hogy ide jövök ki egy live-val, mert itt sétáltunk állandóan. Nagyon szép és nagyon okos kutya volt. Gondolom, tudni akarjátok azért a részleteket, vagy nem, mindegy, én elmondom. Ugye tegnap, ez nagyon érdekes dolog, mert ugye azt hinni az ember, hogy nem beszéljük a nyelvüket, de hát ennyi év után 12 évet velem volt, gyerekek. Nekem már tegnap reggel így mutatta, hogy neki ennyi elég volt. Utána egész nap úgy el volt, meg aludt, meg levittem sétálni. Ugye hát azt a nagyon rövid sétát is már alig tudta megtenni. Nagyon lihegett, nagyon már hörgött meg a tüdejébe, már úgy hallatszott, hogy az a, tudjátok, az a felszakadozós lélegzés, amikor, mint hogyha valami folyadék lenne a tüdőben. Azt már hallottam arról a hörgés szerűségről, hogy ez már nem vicc, meg ez már nem hiszem, hogy menthető. Úgyhogy este lefeküdtünk, ugye, néztem a tévét, felkelt, sétált a konyhában, meg mindig az ajtó felé ment, gyerekek. Nagyon érdekes, mert az ösztöne vitte ki, és kiengedtem többször is, és nem akart bejönni. Az ösztöne vitte ki, a szabadba, a bokrokba, vagy valahol akart meghalni szerintem, ösztönből. Mindegy, aztán elkezdett ilyen nagyon hevesen lélegezni este. Olyannyira, gyerekek, hogy így ugye gondolom így az agya nem kapott elég oxigént, és így beszédült, neki ment a szekrény ajtónak, meg az ajtónak, meg próbált volna lemenni a lépcsőn, azt már bukott le, akkor felkaptam, levittem, beraktam egyből a kocsiba, aztán tűz és kórház. Ilyen éjjel-nappali állatkórház. Én már tudtam, hogy ott már annyi lesz, ez lesz a vég. Képzeljétek el, a kocsiba útközben, mivel egy jó 20 percnyire volt a kórház, még lehúztam neki az ablakokat, még összeszedte annyira magát, hogy saját lábán jött be a kórházba. És ott
tudta ő, hogy mi a helyzet. Ő nem akart bejönni a kórházba. De annyira rossz állapotú volt, gyerekek, csont és bőr volt, 37 font volt már a kutya. Ilyen 16-17 kiló. Az egy vizslának nagyon kevés. Csont és bőr volt már. Már olyan, hogy tegnap, amikor sétáltottam, egy kicsit lihegett, és jött egy ilyen oldalszél, és már így elvitte egy kicsit jobbra. Tehát a szél szinte megfújta. Majdnem elesett a széltől. Na mindegy, nem akarok én itt senkit szomorítani, csak gondoltam, megosztom veletek ezt, hogy itt ennyi volt. Hát akinek van kutyája, az érti, akinek nincs, az nem. Ez egy nehéz dolog. Még mindig hallom a kopogását a parkettán, a körmének a kopogását. De még mindig nézek a kanapéra, meg az ágyra, és... Ja, igen, nem fejeztem be, hát a kórházban, annyi volt a kórházban, ugye egyből adtak neki oxigént. És ugye kijött az orvos, és mondta, hogy hát talán életbe tudnák ma tartani még egy-két napig, egy gépeken, meg infúzión, de hogy már a kórházat úgyse hagyná el. És ugye ez ő is látja, meg ugye én leírtam mindent, meg elmondtam mindent. Szia Zsófika! Elmondtam mindent, leírtam mindent, hogy hány hónapja tart ez, és hogy milyen drámaszerűen fogyott, és hogy milyen kezeléseket kapott, és semmire nem reagált a szervezete, és hát meg hát 12 éves az már alapból, igazatok is van, meg tudom én is. És mondta a doktornő, hogy ez rák, ez biztos, hogy rák, én ugye én bíztam benne, hogy nem az. Ugye hát láthattátok egy-két videó, mondtam is, hogy mit csinálok vele, meg milyen gyógyszereket kap. Hát egyre csak romlott az állapota, tehát tüdőrákja volt neki. És az orvos mondta, hogy én döntsem el, de a legjobb lenne neki, mert most már szenved. És a legjobban tettem, hogy bementem, mert nem érte volna túl az estét, tehát akkor otthon fulladt volna meg. Há, nem tudom a kérdés itt gyorsan, itt közben csak olvasgatom itt a dolgokat. Nem tudom, hogy lesz a másik kutyám. Nem valószínű, ezt én nem bírom kezelni, ezt a vesztességet. De hát nagyon köszönöm a sok szorítást, meg ő is köszöni biztos. Ilyenkor, ja, kérdés volt az előbb, ilyenkor ugye választani lehetett három dolog közül. Egyik, hogy ugye bedobják a darálóba, tehát van valamilyen kutya köztemető. A másik... Nem tudom, most visszajöttem, gyerekek. Nem jöttem vissza? Most jó? Oké, jó van, akkor várok egy kicsit, mert akkor visszagyűlünk. Ja, rájöttem közben, amikor így beakad, akkor ugye kilépek az applikációból, és akkor visszalépek, és akkor valószínű akkor visszakapcsol. Jó, akkor mindjárt, mert mindjárt voltunk vagy 120-an, úgyhogy várok még egy kicsit, most vagyunk 75-en. Még mindig villog ez a Very Bad Connection, úgyhogy jelezzetek, ha megakad. Ja, na tehát a harmadik opció, amit én választottam, az a hamvasztás, és akkor kapok egy ilyen
urinát, urina, vagy hogy hívják azt a amiben a hamvat teszik. Ja, urna, urna. Az az urna, nem urina, urna. Na, úgyhogy, köszi. Úgyhogy megkapom a hamvait, és akkor ki fogom vinni a kedvenc parkjába, ahol lényegében felnőtt. Csak ugye az egy ilyen jó óra, másfél órányira van innen, ahol régen laktam. És ott fogom elszorni a hamvait. Tehát oda-vissza viszem, ahol ő felnőtt, és azt a parkot nagyon-nagyon szerette. Úgyhogy ez lesz a végső búcsú tőle. Meg egy ilyen kis tartót rendeltem, amiben raknak egy kicsit hamvat, amit a kulcstarton tudok majd hordani. Ja. Hát köszi, hogy ennyien együtt éreztek. Nem akarom itt a hangulatot nagyon tovább rontani. Hát többek között ugye mostanában ezért nem is videóztam, mert hónapok óta tart ez, gyerekek, és már az utóbbi egy-két hétben rendszeresen bekakilt, bepisült, de annyira intelligens volt, és annyira egy okos kutya volt, hogy mindig a fürdőszobába ment. És ezt nekem rendszeresen, ugye hát 2-3 óránként neki kellett kakilnia, pisilnie, ugye ment a hasa, ugye ezért is fogyott le, és nem tudtam mit csinálni, mindent csináltam, gyerekek. Már a végén hasmenésre való gyógyszert adtam neki, ilyen folyadékot, amit embereknek szoktak, bébiknek adni, székletfogót. Ugyanazt tette, amit én, már annyira válogatott, és keveset evett, hogy a Mekit azt szerette, képzeljétek el, chicken nuggets-et vettem neki az elmúlt egy hétben, szinte minden nap, abból úgy megevett egy 10 darabot. Tehát az egy ekkora kutyának 3x10-et kellett volna enni a naponta, hogy visszajöjjön. Elsorvadtak az izmai, tehát tényleg csont és bőr volt. Ezt mondják sokan, igen, hogy legyen egyből egy másik kutyát, de gyerekek, én nem állok készen erre. Nem. 12 évet velem volt. Olyan helyzetekben az életemben, hogy ugye ebben volt egy komolyabb, két komoly szakításom is. Mind a kettő ugye 7 évig tartott. Nem jönnek ki a számok, de 7 meg 7 az 14, de ugye az első exem, akivel együtt vettük, ott ugye én költöztem ki a házból, és én mondtam, hogy mindent megtartod, én csak rakkot viszem. Ugye most a legutóbbi exemnél is ott volt, vagy 5 vagy 6 évig mellette, 7 évig, bocsánat. De ő mindig velem volt. Bárki ment el, bárkitől mentem én el, ő jött utánam. Láttam, valakit törölni kellett. Ne foglalkozzatok velük, az ilyennek azok nem... Az ilyenek ezek nem valók a normális életre, akik ilyenkor is megtolkodnak. Úgyhogy ne foglalkozzatok vele. Az első kutyám volt. Én nagyon irigyellek titeket, akiknek már ilyen több kutyája volt, mert ti így már úgy tudjátok, hogy ezt hogy kell kezelni, de nekem ő volt az első
és úgy érzem, hogy egyetlen. Köszönöm a sok részvédnyilvánítást, visszajöttem vissza. Fájdalmas dolog ez, gyerekek, aki még nem élte át, az ne is élje. Tudom, tudom, minden az mellett szól, gyerekek, hogy igen, már, tehát szép kort megélt, nagyon szép élete volt, mondhatjuk úgy is, hogy én is mindent megadtam neki, ő is nekem. Én bőgök egész nap, Péter, én nem tagadom meg, nem szégyellem. Azért is van rajta a napszemüveg, mert a szemeim úgy golyóznak, hallott, hogy ki akarnak esni a helyéről. Én nem ismerek magamra, hát mint egy kisgyerek. Ja, most igen, most Gábor, egyetértek, el kell terelni a dolgokat, ez meg keveset kell otthon lenni, mert ugye most nagyon sokat voltam otthon, gyerekek, szinte, tehát dolgozni is úgy rohantam ki, egy-két órára rohantam vissza minden egyes alkalommal, amikor hazamentem, csak néztem, hogy lélegzik-e még, mert mindig féltem ettől, hogy egyszer vége lesz, meg nagyon cudar állapotba került, és nekem most ez igazából az eddig semmi nyaram nem volt ez miatt. De nem bánom, ne értsétek félre, mert mindent ő érte, csak már úgy érzem, azért sok volt, ez hónapok óta tart, és nem tudtam már kimozdulni sehova egy pár óránál tovább. Mert régen otthon hagytam 8-10 órát, el volt, aludt meg ilyenek. Na hát az is elmegy a jó édes anyjába, aki megmérgez egy kutyát, te azt ilyen egyenként húzgálnám, egyenként szedném le a körmeit. Én már összeszakadtam már igazából tegnap, amikor rám nézett, rám már úgy nézett rám tegnap, hogy ő neki ennyi elég volt. Én láttam már reggel. Igen, azt mondják, érezni fogom. Azt mondják, van egy ismerősöm, akinek már 4 Rottweilerje volt, azt mondja, hogy azonnal szerez egy másik kölyköt. Igen, most egyébként hoztam a drónt is, meg ki is akartam menni drónozni, de olyan erős szél van, hogy nem poén. Nagyon megverném, amelyik mérgezi az állatokat, vagy bántja az állatokat. Vadászattal se. Na itt vagyok megint, csak volt egy hívás, bocsánat. Hát én a vadászattal se értek egyet. Apám is vadászik, mindig bele akart vinni. Phantom 4-esem nem volt, Kővári Dávid. Mert a 3-as után jött a Mavic,
Nem mentem át a négyesre, mert nem volt akkor a különbség a hármas a négyes között, és utána jött a Mavic, és már nincsen Phantomom, most már Mavicen van, meg a Spark. És a Sparkot nagyon be akarom nektek mutatni, mert az kurva jó, amit kibontottam múltkor, csak nem volt. Hát igen, mert nem azért vadásznak már, hogy most ugye a létfenntartásért, hanem hobbiból. És már azért tenyésztik az állatokat, hogy öljék. De mindegy. Mindegy. Nem. Nem tudom. Hiányozni fog a séta. Ki fogok jönni egy ideig, szerintem csak úgy. De mindig ott lihegetni mellettem, még amikor nagyon nem itt él, faterem otthon él. Még amikor nagyon már le volt épülve, most az elmúlt napokban is mindig jött utána. Alig bírt lélegezni gyerekek, és jött utána. Na nem mindegy. Csak gondoltam, bejelentkezek. Köszönök nektek mindent, a szorítást, a részvéteket, mindent. Kaptam Facebookon is, vagy 110 kommentet már. De hát ugye nincs mindenki fent, gondolom. Hát ő már ott van. De majd egyszer találkozunk. Mondtam is neki. Hát vizslám volt. Nekem csak vizsla kellene a következő kutyának is. Ó, igen, láttam, Kati hívtál, majd a live után visszajövök. Nekik is a Kormia macskájuk most halt meg. Attiláéknak az egyik macskájuk. Ő neki meg ilyen a macska leukémiája volt lefordítva, ami nem rák, hanem az egy ilyen valahonnan elkapott betegség. Van erre védőoltás macskáknál, valószínűleg a Kormi nem kapta meg, aztán ez történt. Ó, hív vírus cicáknál, aha. Jó, te jobban tudod. Nem, ez egy vírus. Igen, a leukémia az rák, az vérrák, de a macskáknál nem azt jelenti, legalábbis nekem így magyarázta Attila. Éc, akkor éc, éces szegény. Éces volt ilyen. De hát a lényege az volt náluk, hogy fehér vérsejtje nőtt, a vörös vérsejtjei elpusztultak, és nem lehetett vele semmit kezdeni. Micsoda emberek vannak, látom, ott írja valaki, hogy nekem eddig 5 macskámat mérgezték, meg 2 kutyámat pedig el kellett tartani, mert az egyiket megkínozták, és szilánkosra törték a lábát, a másik pedig epilepsziás volt. Micsoda emberek vannak, bazdmeg. Mindegy. Sajnálom, de... Jó van, gyerekek, figyeljetek. Akkor én még egyszer köszönök mindent. Mindenkinek, és úgyhogy jövök többször, ahogy egy kicsit helyre jövök hangulatilag, de nem tudtam, nem volt rá lelki erőm, hogy tehát most persze, hát ezt se akartam, csak mondom, mivel annyian szorítottatok, nem ugye nem ez lenne a cél,
célom itt, hogy több száz embert itt, meg mit tudom én, hány live után hányan megnézik, hogy itt letörjek, meg dráma legyen. Csak gondoltam, hogy megosztom veletek is. És ezért nem is nagyon voltak videók, mert nem tudom, nem, tehát annyira küszködtem az életéért, és bíztam a gyógyulásba, és időm se volt, meg kedvem se, meg semmi. Úgyhogy de majd jelentkezem. Hát, ha az leköt. Amúgy lehet, hogy ilyen heti vlogokat fogok csinálni, hogy heti egy ilyen összefoglalt vlogot. Az úgy az időmbe szerintem simán belefér. Úgyhogy megkapom a hambait és viszem abba a parkba. De ha visszanézitek, azt a parkot már levideóztam, és ott volt Frak is. Hú, már vagy tavaly előtt volt. Fogok vágni, Kati, fogok vágni, csak mostanában nem úgy állt a dolog. Variblox ma hajnalba végül is rásegítéssel halt meg. Itteni idő szerint azt hiszem ilyen 1-2-kor hajnalba. Ott meg 6 órával később van, tehát reggel 7:30-kor ugye. Rendben, akkor sziasztok, köszönök minden részvételt, minden. Rak is búcsúzik innen. Nagyon furcsa, hogy nem jön ide riegni. Na, sziasztok!